4, 3, 2, 1, mehetünk. Jobb egyből, bal egy a vége hidas, majd 50. Az 50 végén bukkol a full és 158. 150-nek a végén van egy jobb egyből bukkol a bal kettő szűk. Majd 50. Hallasz, jobb kettő tempó mögött 100 a faragásig, majd bukkan a bal kettő tempó, és pisztál utána. A 100-nak a végén van egy pici bukkanó mögött 50-re, jobb kettő vége hidas, majd bal kettő vége hidas, a bal kettőnek majd 50. Az 50 végén bukkan a jobb kettő, belül mész majd 100. Azaz, a 100-nak a vége bal kettő, és 25-re egy másik bal kettő tempó. Ez az egyik bal kettő, utána jön a másik bal kettő tempó, majd 50 a jobbon bal kettő tempó és 50. Bal kettő tempó 50-nek a vége jobb kettő, belül majd 100. 100 a hidas 100, majd a vége bal kettő után 80 fékes jobb 3, figyelj! Itt a fékes jobb 3. Hallasz jól? 50 következik a végén jobb kettő köves, majd 150. Ez a jobb kettő köves, majd 150. 150-nek a végén jobb kettő, és utána 50 fékes bal 22 nagyon szűk. Itt a fékes bal 22 nagyon szűk, mögött 500 jön. Azaz. Kicsit lealakíthatod. Jó van most, így jó? Nem, hangosabbra. A pici bukkanó elő 50, után 80-ra sima jobb full és 200. Így jó. Itt a sima jobb full mögött 200-nak a végén van egy pici bukkanó, után 100-ra fékes a bukkanó, előttben jobb kettő vége szűk. Itt a pici bukkanó fékes, jobb kettő szűk. A derákba azaz. Utána 800 következik. Hallasz jól? Igen. Oké. A 800-nak a vége, jobb egy szűk, itt figyelsz. Utána 200 jön. Ott látod a jobb egy szűket, figyelsz, mert utána 200. Itt figyelsz. Azaz, 200-nak a vége. Pici bukkanó, majd bal egy rövid, és 100 fékes, bal 4. Itt a bal egy rövid, majd 100 fékes, bal 4. Itt a bal 4 a végén. 80 kígyónak a vége, jobb 33 szűk. Itt a jobb 33 szűk mögött 50. Az 50 végén bal 2. Ott a bal 2 mögött 25-re bal 3 tempó, harmadikos. Itt a bal 3 tempó, harmadikos. Utána 50-nek a végén jobb 2, mögött 25-re bal 2 nagyon szűk, és 50 utána. Ez a bal 2 nagyon szűk, majd 50 a balon, mert bal 2 vége fékes, 25-re jobb 33 szűk. Itt a jobb 33 szűk. Azaz, bal egy következik mögötte, bal hosszú mehet, mert 50-re fékes, bal 4. Itt az 50 fékes, bal 4, ez a fékes, bal 4. Jön a sima jobb küldöd, mert 100. Ott a sima jobb küldöd, mert 100-nak a vége, jobb 2 fékes, és 25-re jobb 2 szűk. Itt a jobb 2 szűk, ott a jobb 2 szűk, ez az. Majd 80-ra bukkan a bal 2 tempó, hosszú nyit. Bukkan a bal 2, majd 50 fékes, jobb 3. Itt a fékes, jobb 3 a végén. Hol van? Ott a vége, jobb 3, mit van? Utána 50-re, 50-re bal egy mehet, mert 80-nak a vége hidas, és bal 2 hosszú szűk. Itt a bal 2 hosszú szűk, mögött 50 a kerítésnek, hoppá! Volt meg! Jobb 2 hosszú a vége bukkan, és 50! Itt a jobb 2 hosszú a vége bukkan, 50, vagy jobb egy hidasból, bal 2 nagyon szűk a hidra, itt a hidra bal 2, majd 50, az 50 után bukkan a bal egy full lehet, és 100! 100-nak a vége, bal egy mehet, mert 150! Itt mehet, mert 150-nek a vége, fékes, jobb 2 szűk, ott a fékes, jobb 2 szűk, után bal egy hosszú! Ott a bal egy hosszú most jön, ott a bal egy hosszú mögött, bal 2 nagyon szűk, figyelj! Előbb van. Igen, jobb 2 nagyon szűk vége hidas, utána 50-nek a vége hidas és bal 3. Itt a bal, vigyázol! A bal 3 hidas a vége, ugye igen? Utána 50 pici bukkanó és bal 2 hosszú. Jobb 2 nagyon szűk a vége, figyelj! Hidas! Itt figyelsz, a jobb 2 vége hidas. Majd 80 kígyónak a vége, bal 2 szűk, sima jobb mehet, 150. Itt már nyomod, és sima jobb mögött 150 van. A 150-nek a vége pici bukkanó és jobb egy szűk, majd 50. Az 50 végén van egy bal 1 és 100 nyomod. A 100 végén van egy jobb 2 szűk, a vége fahidas, majd bukkan a sima bal full, mert 200. Itt a vége fahidas.
bal 2 belül mész, és 50 utána, majd jobb 2. Itt vagyunk az 50-ben, jobb 2 nagyon szűk, majd 25-en, jobb 2 belül, nagyon szűk, a vége gödör. Vigyázzom, a vége gödörös. Jobb 2 belül, szűk, vége gödör. Utána 100. A 100-ra pukkanó simaból ellen veszed, mert 100. A 100 végén jobb 2 belül mész, és 50 fékes hit a jobb 2 belül mész, majd 50 fékes a hittal, bal 3. Bal 3 a hittal, fékes tempó. Mehet harmadikba. Azaz, 200. 200-nak a vége, jobb 2 hosszú, majd 300 a mezőre. Itt a jobb 2 hosszú, majd 300 a mezőre. Azaz. A vége bukkan, dob, elég szar. Ott a vége bukkan, és jobb egy, figyel. Ahogy bazdra, jobb egy mögött van egy 200. 200-nak a vége, bal 1, majd 100. Itt a bal 1, majd 100-nak a vége, bal 2 hosszú, itt figyel, bal 2 hosszú, majd 150 jön. Szép, nyomjad. A 150 végén van egy jobb 2 full, nagyon tempó, belül mész, majd 300 az erdőig. Az erdőbe a vége fékes a 300-nak, mert jobb 2 nagyon szűk, és 50 utána. Ott a jobb 2 nagyon szűk, majd mögötte 50-re. Ez az, 50-nek a végén lesz egy bal 2 tempó, vége hidas, majd bal 2 rövid a hittal. Ott a jobb egy full, belül mész, 150 kilónak a vége, bukkan, sima jobb, ellenveszed, 200 nyomod. A 200-nak a végén lesz egy pici bukkanó full, és megint 200 kígyó. Ott a 200 kígyó vége lehet egy bal 2 tempó, figyelj, látod? Ez a bal 2 tempó, mögött 100 a balon. Ez egy bal 2. Igen, és 100 a balon, majd megint egy bal 2 következik, és megint 100-nak a vége, jobb 2 szűk a padnál. Ez a bal 2 mögött 100, és jobb 2 szűk a padnál, itt lesz a pad valahol, itt van, itt a pad, jobb 2. Figyelj, szűk, 150, nek a vége, jobb 2 nagyon szűk az elág, itt az elág nagyon szűk, figyelj, majd 150. A 150-nek a végén lesz egy pici bukkanó, ott látod a pici bukkanót, mögött van egy 100-as, és utána bal 2 tempó lehet belül, majd 100. Ez egy bal 2 tempó lehet 100, azaz, a végén bal 2 úton, szigorúan úton, majd hidas 100. Azaz, a végén vége bukkan, 50-re bal 2 nagyon tempó mehet, mert 100, és utána 100, bukkan full, mert 150-nek a vége, bal 2, ott a bal 2 látod, és majd 150 következik utána. A 150-nek a végén lesz egy jobb 2, figyelős vége, hidas, szűk szar, figyel! Majd 50, itt figyelj, mert hidas a vége, szűk szar, itt a bal 2 hosszú tempó, majd 50-re, bal 2 szűkebb, majd 50, ez szűkebb, majd 50, nek a vége bal 2 szűkebb, jobb 2 hosszú szűkebb, jobb 2 hosszú szűk, majd 200. 200-nak a vége, hidas, és bal 2 tempó mehet, mert 50. Hát itt bal 2 tempó mehet, mert 50, figyelj, mert hidas, utána jobb 2 hosszú, figyelős, jobb 2 szűk belül vége, az elágba, figyelj, az elágba jobb 2. Utána a sima bal végén 50-re, jobb egyből, bukkan a bal egy belül, majd a vége hittal 50-re, bukkan a közepén full, mert 100, nyomod a 100-nak a vége, passz meg, várjál, jobb 2, bukkan, jobb 5-es tempó belül, majd 100, a 100 vége bal 2 a kútnál lesz hosszú, itt a bal 2 a kútnál, majd 100, a 100-nak a végén van egy sima bal, jobb egy a hittal, figyelj, majd mögötte 200, 200 végén bukkan a bal egy belül mész, majd 100 pici bukkanó, és utána 80 a hittal, és bal egy mehet, mert 80. Itt a bal egy mehet, mert 80-nak a vége, jobb 2 hosszú tempó, majd 150. Azaz, a 150-nek a vége, betonos, kockás szar, és bal 2 úton szar, majd 150. A 150-nek a vége, jobb egy, nagyon figyel, mert hidas és szar, utána a sima bal jön, és utána 200, a 200-nak a végén lesz egy jobb 2 belül, fű, majd 500. Itt a jobb 2 belül, fű, majd 500. Az 500-nak a vége, az 500 vége fékes a híd után, mert jobb 2 szűkebb belül mész egy 100. És fékezol a híd után, hogy jobb 2 szűkebb belül mész, majd 100. A 100-nak a vége, bal 2 úton a csővel, majd megint 150. Yes, bal 2, igen, bal 2 a csővel. Igen, majd 150-nek a vége, jobb 2 belül a farokás mellé, majd bal 2 tempó belül mész, majd 80. Bal 2 tempó belül 80 a hiton, és jobb 2, majd 300. Ez jobb 2 itt, majd 300. 300-nak a vége, 300-nak a végét látod, sima bal full, ellen veszed, mert 300.
8-al figyelsz, majd 50. Az 50 végén bukkan full küldöd, mert 50-re bal 2 köves belül mész, a 80 le, itt a bal 2 köves le, majd a végén van egy másik bal 2 köves szűkebb is. 50 utána, meg a vége hidas. A hídnak a végén megint bal 2 le, és ebből jobb 2 hosszú hidas. Itt a jobb 2 hosszú hidas, mögött egy sima jobb. Ott a sima jobb látod, mögötte hosszú tolod mehetne 150. A 150 vége sima jobb, hosszú full és 100. A 100-nak a végén van egy jobb, egy rövid, vagy 50 fékes bal 2, egy jobb, egy rövid fékes bal 2, itt a fékes bal 2. Úton a vége hidas. Azaz, majd 100-ra bukkan a bal 2, belül mész majd 100. Itt bukkan a bal 2, belül mész 100-nak a vége sima jobb mehet. A vége bukkan küldöd, mert 150 kígyó nyomjad. A 150 kígyó vége, a híd után jobb egy szűk. Ott a jobb egy szűk, a híd után a 80 következik. A 80 vége bal egy rövid mehet, mert 100 le. A 100 le, a végén van egy sima bal, majd 80-ra fékes, hidas, jobb 2 tempó, 5-es, majd 150. A 150-nek a végén lesz egy bal egy hosszú mehet, mert 80 a hídig, majd jobb 2 fékes, ott a jobb 2 fékes, és 50-re bal 33. Itt a fékes, jobb 2 figyel, bal 33, figyel. Sima bal, és hidas, majd 50-re, jobb 22, hosszú szűk szarból, bukkan a bal 2. Ez a hosszú szűk szar, jobb 22, bukkan a bal 2 mögött, bal hosszú mehet, majd 80-ra fékes, bal 3 az elágba. Itt a 80-ra fékes, bal 3 az elágba. Az a nyomja.